tájbaba masszázsról fogunk beszélgetni, és ha minden igaz, és nagyon reménykedünk ebben, akkor be is mutatjátok a leggyakoribb fogásokat ezzel kapcsolatban. Köszöntünk benneteket, és szerintem lássunk is hozzá azonnal, mert kevés az időnk. Hogyan is képzeljük el ezt a dolgot? Hát az a fontos, igazából a tájmasszázs az nem az izmokat, hanem az energiapályákat masszírozza. Aha. Az energiapályák azok a test végtagjaihoz, testnyiláshoz, illetve az érzékszerveihez fut, tehát szemhez, orrhoz, fülhöz, szájhoz, végtagokhoz, és ezeket masszírozzuk. És ez kifejezetten gyerekekre megalkotott masszázsforma? Nem, ezek felnőtteknek is. Először volt felnőtteknek, és a tradicionális felnőtt masszázsnak a elnagyolt, lekicsiített változata a gyerekmasszázs. Mutassatok valamit. Hát én mostanában a gyereknek az arcát szoktam masszírozni, mivel megfázáskor azt a legérdemesebb, főleg itt a fej, halántékhoz kivezetni a pontokat, illetve az orrnál. Hát múltkor meg volt fázva, egy 2 nap alatt kimasszíroztam belőle ezt a megfázást, főleg az orrnyálka hátját allergiás időszakban is nagyon jó, hogyha akár többször naponta. Nem is kell az egész testet, elég, hogyha tényleg az arcot masszírozzuk végig. Inkább csak simogassuk, vagy nem, vagy erősebb akupresszúrás pontokat, tehát meg kell nyomni, tehát és akkor ki kell, simító mozdulatokkal ki kell vinni a szemöldök végéig? Igen, szóval itt igazából 3 pont. Aha. És, kis szeme alatt, és akkor még igen, az orránál, az orrnak a csúcsánál végül is, és akkor itt az orrot szintén 3 ilyen része lehet osztani, kinek mekkora az orra. Hát ez látszik, hogy... És az állánál is lehet. Linett, ugye? Linett, ő már nagyon rutinos. Már jobban, igen. Nagyon jól tűri, hogy itt hát ez igazából fekve a dolgok. legegyszerűbb, már fel este fekszik otthon az ágyában, vagy pelenkázáskor, akár krémesen is lehet, de az a legjobb, hogyha... Ja, hogy itt alul is. Igen, tehát teljesen végig az arcon, mellkast is masszírozunk itt, igazából itt a szedcsontnál, nem itt fönt a... Abszolút. Válcsontnál kezdünk, és a szedcsonthoz visszük ki, és ilyen 3 kis szívecskét rajzunk, teljesen a hasáig masszírozunk, és ezután jönnek a kar, illetve a lábmasszírozások. Illetve a lábmasszírozásokon. Gyere, feküdj le egy picit, Linett, megmasszírozom a talpadat, jó? Ódni, vagy pocakodat. Tehát nem csak masszírozó mozdulatok vannak, hanem akupresszúrás, vannak ezek a kis pöckölgetések, igen. Ez a bélműködést indítja be. Vannak ezek a... Nagyon szereti, igen. Amit most csinálok, ez beindítja például a bélműködést. Volt egyszer egy kislány, aki hetente egyszer székelt. És utána elkezdtük masszírozni minden nap. Tehát ez helyreállította teljesen. Na, miközben itt Adrián masszírozgatja Linettet, mesélsz nekünk arról, hogy milyen gyakran kell ezt a dolgot? Ott van a mikrofonunk, úgyhogy hallunk téged is. Ezt akár minden nap lehet elvégezni rajta, és volt most nemrég egy kismama, akinek 24 hétre született a csecsemője. Igen, és nem tudott fogni a gyerek, mert be volt görcsölve a keze, és elkezdte masszírozni neki itt a kézpárnáit, és 2 napra rá már megfogta a haját. Elképesztő. Tehát ilyen hatást tud kigyakoroolni. Nekem a lányom a Linett minden nap igényli a talpmasszázs testi elalváshoz, mutatja, hogy az esik kell. Igen, nagyon kedveli ezt az egészet. Nagyon, tehát néha már masszírozza baláját is. De jó. Szülés napjától kezdve lehet masszírozni. Hát igazából Linett már több mint 1 napos kora óta van masszírozni, amikor én terhes voltam, már akkor masszírozták őt is. De igazából terhesen nem szabad masszírozni az anyukákat, van egy bizonyos időszak, amikor lehet. De mivel nekem nem tudtuk, hogy terhes vagyok, ezért ő végig lett masszírozva. Tehát a terhesség első percétől kezdve masszírozva volt. Most a hátadat, jó? De egy kiegyensúlyozott édes gyerek, és nyugodtan maradjatok, még nyugodtan masszírozgassatok. Mi okos konyha tippekkel folytatjuk. A műsor támogatása